Gál József Munkácsi díjas magyarországi festő grafikus munkáiból nyílt meg a Csíkszeredai Új Kritérium Galéria második kiállítása február 3-án pénteken. A tárlaton a művész 4 kollekciója látható, alkotásai nem feltétlenül a felszíni szépséget, inkább a belső konfliktusokat láttatják. Az Új Kritérium Galériában 2 hónapig várják a kiállítás iránt érdeklődőket. Tragikus, traumatikus felfogásúnak nevezte saját művészetét Gál József Munkácsi díjas magyarországi festő grafikus, akinek 4 kollekciójából nyílt kiállítás az Új Kritérium Galériában pénteken. A szépirodalmat, műkritikákat is író művész kiemelte, a legfontosabb alkotások a nagy közönség elé először tárt Fantazma címmel készült bőrfejek, állatember fejek. Ezek a, úgy nevezem őket, hogy bőrfejek, de már azt is lehet mondani, hogy ilyen zanzásított állatember fejek. Most röviden elmondanám a történetét, akkor ezek állati eredetű bőrökből, szóval nem műanyagból és egyébből van öntve, mert sokan nem látják, hogy milyen anyagból készül. Lószerszámok, hámok és zablák vannak ráillesztve egy famagra, egy megfaragott famagra, és mindezzel azt akarom kifejezni, hogy ez az átmenet, ugye a vegetatív maga, ami a növény, és az embert úgy preparálom, úgy hozom létre, úgy teszem élővé, hogy ezek az megviselt hámok, lószerszámokból applikálva létrejön egy egyéniség, egy ember. Na most ez az ösztönvilággal, a mulandósággal, a köztes léttel, sok mindennel kapcsolatban van számomra. Úgy konkrétan nem is akarom a jelentését elmagyarázni, az nagyon fontos, hogy ezekkel a lebékjózott lényekkel azt akarom kifejezni, hogy az ember mennyire meghatározott. Egyszer a társadalmi lét által mennyire békjóba kötött, az ösztönök által mennyire békjóba kötött, meg maga az a determinált létállapot, amit a legtöbb ember szorong. Most én ezzel egyszerre feltárom, de valamilyen értelemben a feloldozás reményében, vagy a megkönnyebbülés, vagy a felszabadultság reményében úgy érzem, hogy ezt ki kell fejezni. Ez egy ilyen kicsit ilyen tragikus vagy traumatikus felfogású művészet. A kiállítás anyagában ugyanakkor fellelhetők plasztikus képek is, amit vésett arcoknak hív az alkotó, vastag falapokba belevájt, sajátos karakterű arcok, amelyekkel a belső pszichi katarzisát kívánja kifejezni. A tárlatot Vécsi Nagy Zoltán művészettörténész nyitotta meg, bemutatva a Tahitót falun született művészt, aki már gyerekkorában úgy a művészetről, mint a művészként való létezésről is életre szóló élményeket szerzett a Szentendrei Rajzkörön tanító művészkolónián. Köszönhetően. Gál József művészete talán itt egy kicsit meglepő Csíkszeredában, bár a fiatalok már kicsit tájékozódnak ebben az irányba is. Ő egy markáns képviselője annak az irányzatnak, amely olyan mondjuk azt egyszerűen, hogy csúf dolgokkal foglalkozik. Tehát olyasmivel, ami első látásra nem tetszetős, mégis nagyon erősen megmozgatja az érzelmeinket, tehát együttérzést vált ki bennünk, és ezt egy nagyszerű, míves, szép formálással éri el. Tehát ha elsőre is megijedünk a képeitől, szobraitól, érdemes egy kicsit elidőzni, megszokni, mint ahogy az ember kénytelen időnként csúnya arcú emberekkel, nyomorult állatokkal találkozni, amelyek elhanyagoltak, és hogyha egy kicsi gondot fordít rájuk, akkor kiderül, hogy érző, szerető lények. Részeg Botond képzőművész, a galéria vezetője a kiállítás megnyitón elmondta, Gál József kétségtelenül fantasztikus alkotó, és örömükre szolgált, hogy művei közül jó néhány Csíkszeredában került először bemutatásra, és mint kiderült, több százan érdeklődtek a galéria első tárlata iránt is. A megnyitón, ahogy számoltuk, olyan 100 körüli ember volt, és utána az iskolából jöttek át osztályok, meg csoportosan is jártak, olyan azt tudom mondani, hogy 200-250 látogató volt, amit így összeszámoltunk a teremőrökkel, meg én is, akiket behoztam.
A galéria működését támogató Búkárt könyvkiadó jóvoltából, az aktuális tárlat anyagából is készült katalógus. Az új Kritérium galéria harmadik kiállításának Vásárhelyi Antal grafikus művész lesz a meghívottja. A megnyitóra április 13-án kerül majd sor.